Megkérem Balog Csaba, ő excellenciáját, nagykövet urat, legyen szíves elmondani bevezető gondolatait. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégek! Engedjék meg, hogy bevezetésképpen köszöntsem a konferencia valamennyi résztvevőjét, és köszönetemet fejezzem ki, hogy megjelentek ezen a mai napon, hogy eszmét cseréljenek Eszterházy Jánosról, és Eszterházy Jánoson keresztül arról a korról, amelyben élt és tevékenykedett, és természetesen a magyar-szlovák viszonyról, hiszen az van ennek a kérdéskörnek a középpontjában. Amikor összegyűlünk itt ma, hogy egy olyan kérdéskörről beszéljünk, amiben magyarok és szlovákok és a közép-európai népek nem minden tekintetben értenek egyet, úgy gondolom, hogy egy olyan hosszú feladatnak az egyik lépését tesszük meg, amit feltétlenül el kell végeznünk. A 20. századi közép-európai történelem rengeteg traumával járt a közép-európai népek számára, amiknek a feldolgozásához éppen csak hogy hozzákezdtünk. És hogy mennyire fontos ezeknek a traumáknak, ezeknek a konfliktusoknak a feldolgozása, és hogy mennyire fontos, hogy ezt párbeszéd útján a 21. századhoz méltó módon tegyük meg, arra pontosan azok az események világítanak rá, amik tőlünk 2001 néhány száz kilométerre keletre történnek, ahol egyes politikusok úgy gondolják, hogy a népek és az emberek közötti konfliktusokat más módon is meg lehet oldani, mint a párbeszéd és a tárgyalások útján. Azt hiszem, hogy az, ami Ukrajnában és Krimben történik, az pontosan jól ellenpontozza a mi közép-európai párbeszédünket, a közép-európai együttműködésünket, és még egyszer fölhívja figyelmünket arra, hogy a közép-európai régiónak és a népeknek a tragédiája az, hogyha sikerül őket megosztani és egymás ellen fordítani. Én úgy gondolom, hogy ma nem fogunk úgy fölállni az asztaltól, hogy mindenben egyetértünk, de azt gondolom, hogy az egymás iránti empátiánk, az egymás érvei iránti nyitottságunk az növekedni fog, és ha ezen a téren tudtunk előrelépni, az mindenképpen nagy siker. Köszönöm szépen a figyelmet! Nagykövet úrnak nagyon szépen köszönjük a bevezető gondolatait.